Közel 9 km hosszan újították fel a Bonyhádot Tevellel és Murgával összekötő 65-35-ös számú utat. A beruházást az állami közútkezelő végezte 100%-ban hazai forrásból a Magyar Falu programnak köszönhetően. 886 millió forint értékben készült el. Jövő évben visszük tovább, tehát most ugye a Kisdorog Tevel csomópontig ért el az útfelújítás, innen visszük tovább a 65-ös útig, és hogyha minden jól megy, akkor jövőre fel tudjuk újítani a Zomba-Bonyhád közötti utat is. Az útszakasz felújítása különösen fontos volt, mivel a beruházás összesen 4 települést érintett, így a fejlesztésnek köszönhetően az ott lakók élete is egyszerűbbé és kényelmesebbé vált. Örülök annak, hogy egy olyan forgalmas útnak az elkészültét tudjuk most bejelenteni, ahol naponta több ezer ember közlekedik, óvodások, iskolások, buszokkal, idősebbek, illetve olyan emberek, akik itt élnek, Závodon, Tevelen, Varasdon, Kisdorogon, és naponta ingáznak a város és a kistérség települései között. A most átadott útszakaszon a közút munkatársai az egész kopor réteget újra cserélték, de emellett még egyéb feladatokat is el kellett végezniük. 3 darab ilyen kis hídnál volt még beavatkozás, ott gyakorlatilag a szegélyek lettek cserélve, szalagkorlátok épültek. Bonyhád-Varasd és Bonyhád között ismerjük az útszakasznak a magassági vonalvezetését, eléggé kanyargós, lejtős, a vízvezetés nem volt megoldva. Most burkolt patkák készültek, amik biztonságos vízvezetést megoldják, és gyakorlatilag ez a nagy öröm számunkra is, mint közút üzemeltetőnek és fejlesztőnek, hogy jövőre tovább fog folytatódni ez az útfelújítás. Tolna megye 2. számú választókerületében az elmúlt időszakban szó szerint egymást érték az útfejlesztések, így mostanra elmondható, hogy Bonyhád és Dombóvár térségében szinte teljesen helyreállították a szakaszok legtöbbjét. Itt az én körzetemben közel 38 km út újult meg az elmúlt időszakban. Hogy néhányat említsek ezek közül, ilyen a Bátaszék-Bonyhád összekötő út, aztán a Szálka-Műcsény. Most átadtuk a Bonyhád-Varasd-Tevel utat. Ezek mellett elkészült a Hőgyészt Dombovárral összekötő út egy jelentős része, a munkálatok pedig ott jövőre is folytatódnak, és szintén kész a Majos-Lengyel-Kurt közötti szakasz is. A választókerület 2 nagy települése, városa között az úthálózat javarészét összekötő utakat meg tudtuk újítani. De nem csak ezen a vidéken, Paks és Tamási környékén is folyamatosak az útfelújítások. Az atomerőmű bővítése miatt ez kiemelt feladat is, hiszen a több ezer munkavállaló közlekedéséhez és az építéshez, majd az üzemeltetéshez szükséges eszközök szállításához kiváló minőségi szakaszokra van szükség. Megvalósult tulajdonképpen Paksról az összes kiinduló út, ami nem biztos, hogy teljesen Pakshoz rendelhető, Kömlőttől ugye akkor Madocsa, Bölcske, egész Dunaföldvárig, ugyanúgy Dunaszent, György, Fad, Tolna, Szekszárd, akkor Paks, Németkert, Cece. És ezek csak a legfontosabb beruházások, amik az elmúlt időszakban a Paks környéki közúthálózatot érintették, de említhetnénk a Györkönny, Sárszentlőrinc, Simontornya, Nagyszokoly, Gerjen, Kajdacs, Dunakömlőd, vagy éppen Miszla térségében zajló, vagy már lezajlott munkákat. A szakemberek pedig ezek mellett olyan kihívásnak számító feladatokat is megoldottak, mint a 6-os úton Dunaföldvár felé haladva megdőlt partfal, vagy a Pincehelyi híd helyreállítása. Tamási környékén még marad utunk, ami nem lesz megújítva, de 90%-a ugye meg lesz. Paks és Tamási környékén tehát jelenleg egy 22 milliárd forintos infrastruktúra fejlesztési program zajlik, az útfelújítások pedig a tervek szerint 2022-ben is folytatódnak Tolna megyében.